Sziasztok srácok, ebben a videóban egy ilyen kisállatos játékkal fogunk játszani, és hogyha valaki elfelejtette volna a nevem, Cicapró vagyok, vagy valaki új lett volna. És hogyha tetszik a videóim, akkor kérlek lájkolt is, és hogyha még nagyon tetszik, akkor feliratkozz, ezt nem kerül egyik se semmibe. Szóval játszunk, nem is húznám tovább a szót. Egy pár perc is ott leszünk, csak vágok. Itt is lennénk ebben a játékban, csak hogy annyi a lényeg, hogy itt be lehet fogadni ilyen állatokat, hogy el kell adni, és akkor így adni kell neki ilyen dolgokat is, választani kell növényt, vagy szupert, vagy a szuper, hogy a növényt kell adni, csak hogyha normált, akkor nem kapunk érte egy coint, de hogyha nem azt választjuk, akkor kapunk érte, szóval adunk egy olyat, amiért kapunk. Ja, és akkor itt így be kelljen fogadni ilyen állatokat, és ja, ennyire lesz a játék, és most bemutatom nektek. És hogyha jól tudom, hogyha mindig szupert választottak, akkor kaptok érte egy ilyen sokkal értékesebb coint. Akkor snack, akkor adunk neki megint ilyent. És akkor most így be fogom mutatni a játékot, hogy milyen állataim vannak, és ennyi lesz a lényeg. Majd szerintem holnap is veszek fel egy videót, és akkor itt lehet játszani vele. Én ezt szeretem a legjobban, mert csak nyomogatni kell össze-vissza, aztán arra megy, amerre akarod. De még itt van mondjuk, hogy takarítás a házát, mondjuk őt is meg lehet mosni, nekem egy ilyen van, ami legjobb. Nem értem, miért ilyen lé jön ki, de tökre mindegy. Gyorsan a házát takarítunk, nem tudom, majd lehet, hogy ebben a videóban veszek egy újat, de ez a legjobb, hogy nem a mi összes csillagos, de a házat már ki is takarítottuk, hanem ez egy olyan volt, ami hogy egy csillag kellene, és a legjobb lenne. De itt vagyunk, most itt doktorskodni kell, meg kell hallgatni, hogy hol mi baja van. Így hallgatni kell, mert azt mondja a játék. Oda kell lakni, így én oda szoktam, és így. És akkor ilyen több kocsit is el kell érni, hogy jó legyen, mert akkor tudsz majd több állatot is befogadni. Mondjuk nekem már van egy tigrisem is, és meg van egy kacsám is. Most ezt így látjátok, ezt a sebet most befedem. És akkor azért kell több autó, mert krokodilt is lehet, hogy ezután jön az nekem, mert többit elértem, és ezt a barátomat ezt a játékot egy barátom mutatta. Szóval ja, és itt vagyunk újra a játék résznél. Bedob egy ilyen reklámot, szóval vágok. Na, itt is lennénk, csak bedobott egy reklámot, azt már nem akartam, hogy végignézzétek, szóval bocsánat. De itt van egy olyan simogatás. Ezt szeretem a legrosszabbul, de most nem fogok simogatni, hanem kiskippelem ilyen 3-ért, de nem éri meg. És itt lehet még vele labdázni. És akkor minden itemből van ilyen jobb, de ne higgyétek azt, hogy kézből van sokkal jobb. Hopp, jaj. Szóval, ja. De így el lehet játszani ezzel a játékkal, de akkor most megmutatom az állataimat. Ugye van egy kenguru, van Oreo, az egy macska, ez nem tudom mi, mosómedve, ja. A tigris, itt van a kenguru, amit most csináltunk meg, itt egy kacsa, vagy nem tudom, liba, és ja. És még van több állatom is, de annyi a lényeg, hogy várjatok egy pillanat. Na csak mindegy, annyi a lényeg, hogy itt vannak ilyen versenykutyák,
erre rányomtok, akkor itt lehet versenyezni velük. Mondjuk 50-ért, hogyha első leszek, kapok ilyen 300 értékeset. Második vagyok, és akkor így mutatja, merre kell menni, ezen akadályokon kell átmenni. De így menni kell. Föl kell menni. És akkor nyomkodni kell minél gyorsabban, hogy nagyon gyorsan odaérjél, ahova kell. Ahogy én. De föl kell menni. És akkor most ezt át kell menni, de ne azt higgyétek, hogy így átmegy, hanem mindegyikre oda kell nyomni, hogy hova megy, és hogyha egyiket véletlenül, hogyha úgy viszitek ki amúgy, hogy ne egyiket se, hogy csak egyiket se, hogy mindegyiket átkerülitek, akkor vissza kell menni, mert akkor nem ér a cél. Jaj, mint mondjuk én. Jöjj, menjek. Jó. És csak ennyi. És majd el fogom mondani a nevét is. Jaj. Jó. És az, hogy én amúgy azt nem se akarom mondani, hogy miért kezdek el videózni, csak azért, mert én nagyon szerettem volna, és a testvérem is régebben elkezdett, de már abba hagyta. Jaj. Mondjuk erről beszéltem, hogy vissza kell fordulni. És csak ezért kezdtem el. De, hogy elején egy picit féltem, de most már, hogy így jobban megy, mert ma is veszek fel egy videót nektek. És utolsó lettem. Hát az nagyon jó. Mindegy. Én most nem kaptam vissza ilyen 300-at, de itt is meg tudjátok etetni ilyen szuperrel, meg speeddel, meg ilyesmikkel. De én most nem szeretném. És amikor bedobja ezt, rányomtok. És akkor az a lényeg, hogy mindjárt mondom. Mondjuk vettek vagy egy olyat, hogy van vagy egy aranyat, vagy egy ilyet. És akkor bele kell dobni oda. Nekem most pont nem sikerült. Ugye 3 esélyünk van. És most ez sikerült. És hogyha ezt a fütyülitek, akkor gyorsabban oda jön szerintem. Jó, akkor megint vágok. Na itt is vagyok, csak bejött egy reklám, szóval ott tartottunk, hogy így bele kell dobálni. És annyit segítek, hogy ne pont úgy dobáljátok bele, ahogy kell, vagy picit messzebb, de hogy most vehetek ilyen újraéledést, szóval én veszek is egyet, és most nem kell, veszek egy ilyen aranyat, ebben csak annyi segít, hogy 3-at, és lehet, hogy egyik belement, de még van 2 esélyem. Ha ez sikerül, akkor hát veszek egy ilyen aranyat, és pluk. Most kész, mindegyik belesett. Jó, és akkor most meghaltam, de vettek újraéledést, amit fogok. És videóért is vettek, úgyhogy nincs kedvetek. Jövő! És akkor most sikerült, csak ilyen több újraéledéssel. És akkor most simizni kell. És akkor így a barátotok lesz, látjátok. Good job! Akkor van, akkor bedob ilyet. Na, és akkor itt tudok ilyen állatokat venni. És akkor ez azt jelenti, ez a kupa itt, ez az állatos kupa, hogy verseny, de én most nem szeretnék egyiket se. Szóval, ja. És csak ennyi lett volna ez a videó. Most ebbe akartam mutatni. Hogy most, hogyha nem baj, nem tudom, hogy baj-e, hogy az, hogy várjatok egy pillanat.
Nem, bocsánat, nem eddig tart ez a videó. De egy másodperc is jövök. Na, itt is lennék. Bocsánat előbb, hogy azt mondtam, hogy itt lesz a videónak vége. Nem itt lesz. Szóval takarítsuk meg most a tigrist. Szerintem először, de úgy, hogyha nem akarjátok ezt megcsinálni, ott van, hogy Here Help, rányomtok, az egészet megcsinálta helyettetek. Akkor már nem kell semmi, mindent megcsinált. Szóval ez is tökre jó, szóval én így szoktam. De most őt majd megvárjuk, hogy rosszul legyen, hogy ez így könnyebb. Szóval bocsánat, akinek baj, hogy most végig skippelem, de most így akarom. Szóval ez így jó. Itt megtartom, mert cuki. És mondjuk adjuk el őt. Ide rányomtok, hogy adopt me, és akkor ott írja felül, hogy ki mit akar. De hát nekem nincs krokodilom, de odaadhatjátok amelyiket akarjátok. Bármelyiket, de hosszasan nem adhatjátok oda az állataitokat, meg olyan miul. És látjátok, itt ez az autó, ettől indultam, ebben még csak cica, kutyát és nyúlt lehetett elvinni, ebben másodikban már hólát is, hogy mindegyik, hogy még maradnak ugyanazok, és mindegyik bővül. Azután meg szereztem sok pénzt, és megszereztem azt is, hogy tigrist. Azután szereztem 1000-et, hogy vagy nem szereztem sok pénzt, hanem ezt meg lehetett kapni. Azután szereztem 1000-t, azután meg lett a kenguru, és ez most jön a 200-es, amiben jön a krokodil. De, ja, nem akarok venni. Szóval, ja, ennyi a lényeg. És itt így van ilyen cicahely, hogy itt be lehet látni az egészet, de most gyors, hogy ja, nem úgy kell. És itt látjátok, lehet azt írja upgrade, mert rányomtak, és itt azt vesztek, amit akartok konkrétan. Mondjuk én most ide veszek egy ilyen 200-asat. Hát nem érte meg, de mindegy. Annyi a lényeg, hogy szépség. Majd szerezek még. És menjünk, térjünk vissza az állatokhoz. Téged is megcsinálok gyors. Na, itt van mondjuk Oreo. Nem Oreo, mondjuk itt van ez a kacsa. És akkor ide rányomtok erre, hogyha játszotok ezzel a játékkal. Még dob be reklámot. Na, szóval itt is vagyok. Bedobott egy reklámot. És hát most nem tudom, hogy lehet-e, de upgrade, ide igen lehet. Upgrade, és akkor rányomtok ide, hogy alvóhely. És minden nap, amíg kaptok egy jutalmat. De, hogy jól tudom, ma én megkaptam egyet. Na mindegy. Igen, ezt kaptam. És akkor ide le lehet rakni. És akkor ez így jó, nem tudom miért, de jó. És még annyi van, hogyha valahogy vissza lehet változni emberré. Azt már régen játszottam, és most nem tudom. Itt várjatok egy pillanat. Mindegy. És annyi a lényeg, hogyha a kakilnak, akkor ide kell hozni a kukához. Igen, ennyi. És srácok, ennyi lett volna ez a videó. Remélem, hogy tetszett. Hát, hogyha tetszett, akkor kérlek lájkold, és hogyha akarod, akkor kérlek szépen iratkozz föl. És hogyha nem tetszett, nyugodtan nyomhatsz egy dislike-ot, és nem kell feliratkoznod, hogyha nem szeretnél. Sziasztok!